hol volt, hol nem volt, volt valahol egy szegény asszony. Az ura elhalt, nem maradt csak egy nagy lusta fia. Mindenki csak Rest Jankónak hívta, amiért nem szeretett dolgozni. Nem csinált ez esztendőn át egyebet, csak télen a sútban kucorgott, nyáron az árnyékban henyélt. Egyszer azt mondja neki a szegény asszony, hogy hallod-e, kedves fiam, hozzál már egy kanna vizet a berettyóból, hadd mossam ki a szennyes ingedet gatyádat. A legény csak a vállát húzgálta. Mennék én nagyon szívesen, ha nem restelleré. De a szegény asszony tovább istenkedett. Ballak ki már, kedves fiam, hadd mossak, mit szól a világ, hogy szennyes ingben gatyában járatlak? No, csak addig-addig felmarkolta a legény a kantárt, nagy duzzogva kicammogott. Megmerítette a kantárt, hozta hazafelé. Hát, egyszer csak megszólal valami a kantában. Hallod, de te legény? Add vissza a szabadságom, öntsél vissza a berettyóba. Azt mondja a legény. Visszaöntenélek én, szívesen, de restellek megint lemenni a folyóhoz. De addig-addig imánkodott a pici hal, míg a rest legény visszafordult, aztán a folyóba löttyintette. Az meg így szólt. Köszönöm a jóságodat, de szeretném is majd meghálálni. Ha kívánsz valamit, ne mondj egyebet, csak ennyit, hoppári hírével, pici hal kedvével. Ahogy ezt elmondta, el is illant. Rest Jankó meg hazavitte a vizet. Alig tette le a kantát, azonnal a hasára tette a tenyerét. Éhes vagyok, édesanyám. Ha éhes vagy, kedves fiam, eredj oda, ahol ennivalót találsz. Hirtelen eszébe jutott a pici hal, aztán mondta, appáré hírével, pici hal kedvével, borral, kaláccsal, nagy tálpecsenyével. Alig ejtette ki a száján, megterült az asztal, jól lakott ő is, az anyja is, alig bírtak fölállni a lócáról. A szegény asszony mosáshoz fogott, Jankó meg kifeküdt a ház megé, a hűvösre. Amint ott feküdt, arra sétált a király lánya. Hát te, Rest Jankó, ráérsz dolog időben is? Mérges lett Jankó, aztán visszavágott. Appári hírével, pici hal kedvével, hasadba gyerekkel! Csodák csodájára, teherbe esett a király kisasszony. Terebélyesedett ugyancsak attól a naptól kezdve, 9 hónapra rá pedig len egy fiú gyereke született. Nagyon szép kisfiú volt, de hiába. A királynak nem tetszett az eset. Faggatta a lányát ki a gyerek apja, de az csak esküdött égre, földre, hogy ő nem hált senkivel. Atta teremtette, apjának mégiscsak lennie kell, vetés nélkül nem terem a föld. A tudósok aztán azt tanácsolták a királynak, hogy sorakoztassa fel országa összes férfi népét, mindegy szálig. A gyerek kezében meg adjanak egy piros almát, akinek a gyerek ezt a piros almát oda nyújtja, az az apja. No, mondta a király, ha csak ennyi múlik, ezt elrendelhetem. Abban megindult a nagy sorakozás. Először is sorjázott a katonaság, utána a tartalékosok, majd pedig le minden számításba vehető férfi nép. Hiába. A gyerek egyiknek se adta oda az almát. Mi hiba van itt? Gondolkodott így a király. Tévedtek talán a tudósok? De azok szabadkoztak erősen, hogy ők nem tévedtek, hanem bizonyosan kimaradt valami úton módon egy férfi ember. Addig-addig számlálták a népet, míg rájöttek, hogy Rest Jankó nem volt a sorakozásban. A király azonnal érdeküldött egy szakasz katonát, hozzák ebben a minutumban. De bizony belételt abba fél nap is, mert Jankó aludt a padláson, aztán nehezen bírták felkölteni. Hanem mikor betuszkolták az ajtón, a kisgyerek
Azonnal oda nyújtotta feléje az almát. Na, ezzel bebizonyosodott minden. Rest Jankó a király kisasszony fiának az apja. A király meg voltaképpen valamiféle királyfira számított volna. Aztán, hogy így ütött ki a dolog, nagyon mérges lett. Szégyent hoztatok az én őszfejemre, hát bűnhődjetek! Lányát, unokáját, meg Rest Jankót befenekeltette egy hordóba, aztán belehajította a Dunába. Vitte őket a víz. Eleinte rídogált a király kisasszony, de hamarosan belátta, hogy ha Rest is ez a Jankó, azért csak derék jó legi. Egyszer azt mondja neki, hallod-e, Rest Jankó, szűk ez a hordó hármunknak, olyan szép palota kellene nekem, amilyenhez szokva vagyok, csinálj valamit, hogy innen kiszabaduljunk. Csinálnék én szívesen, mondja Rest Jankó, csak nagyon restellem. De addig kérlet a királylánya, míg Jankó elunta. A párja hírével, pici hal kedvével, egy szép nagy palotát, magas kerítéssel. Alig gondolt el, miképpen lenne jó. A folyó kivetette a hordót. Úgy kivetette a partra, hogy darabokra fut a dongája. Aztán kiszabadultak belőle. Éppen egy szép palota rácsos kapuja elébe estek. Jaj, de gyönyörű! Mondta a király kisasszony. Ez biztosan a miénk! Csak ugyanaz övék volt. A pici hal varázsolta oda, mindjárt be is költöztek, aztán éltek ott nagy boldogságban. Rest Jankó annyit aludt, hogy ha a királylány fel nem költögeti, kicsirázott volna az oldala. Aki nem hiszi, járjon utána.